Jó reggelt, jó reggelt! Ma hétfő van, megyek fel a tyúkoknak, rengeteg dinnyénk van, dinnyebelek, kicsit kásás dinnye maradékok. Úgyhogy viszem fel nekik, engedem őket ki, aztán mi most a héten szabadságon vagyunk, nem megyünk fel a fodrászatba, direkt ki van húzva a hét, már előre kihúztuk 2 vagy 3 hónapja. Legyen egy kis pihenős hetünk is, és úgy terveztük, hogy nem fogunk elutazni, mert rengeteg az elmaradt feladat, és hát igazából az őszi kollekció elkezdett megérkezni a Bilédibe, úgyhogy tegnap Andi elkezdett mutatni pár dolgot, és nagyon sok rendelés jött be, meg ugye most hétvége volt, úgyhogy én nekem ma biztos, hogy csomagolnom kell, elég sokat, és köszönjük szépen az összes rendelést. És abban maradtunk, hogy akkor ma földolgozzuk az összes új terméket, hogy felkerüljenek a shopba, felfotózzuk, felmérjük, minden egyéb, hogy aki már esetleg az ősziből keres dolgokat, azt tudjon rendelni. Úgyhogy mai nap az biztos, hogy egész nap dolgozni fogunk nap van, de izgalmas is így élnünk azért. Viszont egy pár napot akarunk így a héten szabadságon lenni, pihenni. Úgyhogy az, hogy egy kicsit csomagolgatunk reggel, az nem gond, de utána akarunk egy picit pihenni. Úgyhogy mai nap munkával fog tenni, a többit pedig majd kitaláljuk. Úgy hogy menjünk a konditerembe, de nem fogunk tudni szerintem, hanem holnap fogok tudni majd elmenni Andival. Andival mindjárt kitaláljuk, hogy lesz a napja. Úgyhogy kezdek a tyúkokkal, aztán kezdek a bilédi csomagokkal, és valószínűleg a bilédit fotózzuk föl. Őszintén locsolnom kellett volna tegnap, nincs rá időm, ma este fogok. Nem tudok mit csinálni sajnos. Nem tudom előrébb hozni, úgyhogy ennyi. Kezdem a pipókkal. Megkapta mindenki a dinnye maradékát, megmondom, hogy elég gyorsan kipucolják, úgyhogy durvák. Ott is zabálnak keményen, itt is zabálnak keményen. Igazából kaját megkapták, mindjárt mégis egy kis vizet fogok nekik engedni. És ennyi. Nincs több kaja, mit akartok? Ott van mag, nem elég? Na, készülök a tyúkokkal. Tojást nem adtak, képzétek el, egy sem volt. Nem ették meg, mert kapják ugye a vitaminokat, meg amit kell, de a lényeg az, hogy szerintem egész egyszerűen nagyon melegük, nagyon kevesebb tojnak, azt tudjuk. Megcsináltam nekik az itató részt, most több órán keresztül folyni fog le nekik onnan a nagy tartályban, ami ott van hátul. Föl van töltve most körülbelül egy ilyen 200 liternyi víz, úgyhogy 100 liter víz ide folyik nekik. Szép lassan csorog le nekik napközben, úgyhogy lesz nekik egy jó kis tócsa. Következő pár órában mindig fognak tudni belőle frissen inni, pancsolni. Ugye ennél többet én nem tudok megtenni az ő melegük hűtésének érdekében. Kaját megkapták, a dinnyét is, vannak magvak, friss takarmányt kaptak ugye most pár napja. Jó bekevert vitaminnal, és most megkapták az összes dinnye maradékot, úgyhogy ez mit ott egy darázs. Úgyhogy megyek le, csomagolom a bilédit, mert rengeteg a rendelés, köszönjük, és akarok minél előbb haladni, hogy jön majd a GLS át tudjam nekik adni, vagy ha kell, akkor elviszem a GLS depóba. Mindegy, van, minden csomag ki fog menni, és holnap megkapjátok mindannyian, akik rendeltetek. És Andi pedig most kezd mindjárt egy, nem is tudom mit, vagy edz, vagy takarít. Elfoglalja magát, amíg én csomagolok, mert abba általán nem szokott is segíteni, nem is kell neki, mert más a szereposztásunk a bilédibe, így sem a technikát, a csomagokat, Andi csinálja a ruhaválasztást és a modellkedést, úgyhogy csinálom is a csomagolást, Andi pedig kezdi a napot. És utána pedig kezdjük feldolgozni majd az új termékeket. Na, fölvittem Andi a maradékot, hát igen, van itt kupi a tegnapi live után, de nyilván ezeket fogjuk elkezdeni feldolgozni, meg ugye ezek Andi ruhái, és majd szépen fel fogja tölteni. Bocsánat, csak most lerakom ide, Andi, ne haragudj, mert megyek is lecsomagolni, nem raktam a mosogatóba, majd gondolom csinálod. Rendben. Szia, kicsi. Szép napot, szerelmem, bármi van, szólja, itt vagyok és csomagolok. Na hát a Bilédiben ugyanaz van, elég nagy a kupi, elég sok minden van itt szétszórva Andival, szétszettük, hogy melyik ruhából vettünk ki. Az a durva, hogy itt nagyon sok minden, itt az új, azt hiszem, Olivia nevet adtunk neki, vannak olyanok, amik már teljesen el is fogytak, valami van készítő, úgyhogy nagyon csomagra nagyon sok minden tegnapról, de majd szépen itt, hogy ugye rendet fogunk rakni, amikor azt szoktuk csinálni, például ezeket a dobozokat is,
tudjátok, jól kirakjuk szépen polcra, föl vannak vonalkódozva, ha van rá időnk, de ha előtte elfogy, akkor nyilván már nincs. Úgyhogy itt majd fogunk most egy kis rendet rakni, illetve a próbababákat is majd Andi elkezdi eltöltöztetni. Kezdem a csomagolással, és majd utána folytatjuk az árufeltöltéssel, rendrakással, fölvonalkódozással, illetve a próbababáknak akár az átöltöztetésével. Úgyhogy induljon is a csomagolás. Elkezdtem a csomagolásokat, ide gyűjtöttem elég sok rendelést, és utána szépen csomagolom őket le. Köszönjük szépen a sok rendelést. El is kezdtem a bilédi rendelések csomagolását, nagyon szépen köszönjük, majd ugye rendet kell raknom, de látjuk szépen fogynak a krémek is, köszönjük, meg nagyon sok minden, most már látjuk a rengeteg mindent, össze-vissza rendeltek, már pulcsikat, kabátokat őszre is rendeltek. Most egy kicsit nagyobb rendelést összekészítettem, ezzel fogom kezdeni, több rendelést össze kell vonnom, úgyhogy most ezzel indul a csomagolás, és utána pedig sorban megyek végig mindenkinek a csomagján, mindenkinek fel fogom adni, egy párat fogok mutatni, nem mindet, mert kicsit belassulok, ha videózom, úgyhogy kezdem is, és folytatom. 28 szavazat kell, hogy elérjük a második helyezést. Visszajött a cserepapucs, ugye a Krisztina, most hozta a Géles, és mondta, hogy valamit el akar neked benne rejteni, és látod, hogy van benne valami. Úgyhogy kinyissuk most? Aha. Ugye ezt cseréltük, nem lett neki a papucs mérete, de küldtük már neki a nagyobb méretet, már nála is A van. rendetlenséget nem De majd most fogsz elpakolni. Ezt kaptam, ez micsoda? Nem tudom. Kaja? Nem tudom. Majd. Nagyon kedvesek vagytok, Krisztának nem lett jó a papucs, kicseréltük nagyobbra, jó a már neki a nagyobb méret, mert nála is van, és megmondta jó a méret, és valamit küldött Andinak a kisebb méretű visszárúval. Jó, Köszönjük, közben látjátok a rendeléseket, és látom rendeltek, köszönjük. Minden csomagolók mégis megy majd ki a depóba, segítsek? Ugye ez pedig a csere papucs, ezt mindjárt visszakészletezem, és akkor más meg is tudja rendelni, ugye bontatlan, csak nem lett jó a méret. Na, akkor nem jön össze. Jó, segítek. Nézzétek, Mit kaptál? hol hit, ott a szeretet, hol a szeretet, ott a béke, hol béke, ott az áldás, hol áldás, ott Isten, hol Isten, ott szükség nincsen. Pont ez van nekünk Pont kint. ez van ki. Pont ez van kint. Házi áldás. Ja, itt van, mind a kettő ugyanez van. Az van kint, ugye? Ugyanaz. Házi Pont áldás. ez az áldás van kint, gyerekek. Köszönjük szépen. Ezt néztek meg az esküvői. Mi van? Az is rajta van. Igen, De az igen, gyerekek. ezt nem hiszem el. És itt van, de édesek vagytok, ezt nézzétek meg. Én ezt nem hiszem el. Komolyan rajta van az esküvői fotón. Igen, és kaptunk egy ilyent is. Hát ez nem Ez lesz a hiszem. kulcstartó minden nap. Ezt kaptuk ajándéktok. Valamint egy hozzátok illő idézet, a rózsakarc angyal pedig vigyázzon rátok, imádlak titeket, és remélem hamarosan találkozunk. Millió puszitike. Bilédi, nézzétek meg, ezt kaptuk, ugye ezt az ajándékot, ezt a kis gyönyörű szép Cuki vagy tike. kulcstartót kaptunk 2, és ugyanez a 2 idézet Minden volt. visszaárunk lehetne ilyen, de ez annyira megható, hihetetlen. Volt, amikor kaptunk. Volt, tudom, volt már ilyen, csak nem minden Például nap. ma adták föl Nincs minden nekem a vegyszermentes takarítószert, Azt hogy is. próbáljam ki. Köszönjük szépen, Tikém. Na, egy gyors falatozás, kis riomára. Andi is azt veszik céklával. Elért a második helyzetet Andi, úgyhogy nagyon köszönjük a szavazatokat. Még megyek visszacsomagolom a bilédét. Na, folytatom is, megy Szigetvárra, köszönjük szépen. Megy is Pécsre, köszönjük szépen a rendelést. Megy is Csévharasztra, köszönjük a rendelést. Megy Fonyódra, köszönjük szépen. Megy is Kecskemétre, egy gyönyörű szép kék-piros indiai mintás ruha. Tudjátok, ők is most féláron vannak 32-ről 15-ért, köszönjük a rendelést. Megy Ercsibe, köszönjük szépen. Megy Balmazújvárosban, nagyon köszönjük, egy Amanda B-s csatos papucs, és egy kis arcradír, és szemszerúza, nagyon háláskodunk a rendelésért. Egy kis Kurfélegyházra, nagyon szépen köszönjük, tudjátok, a nyáruhák majdnem félárban vannak, sőt a legtöbb félárban. López Krisztin megy, köszönjük a rendelést. Feketés és barna Olivia, most érkeztek tegnap, de már majdnem elfogyott, de még van belőle, azért megy 4 kerbe, köszönjük szépen.
Megy Sziget-Szent Mártonra, Magyaró Barna Olivia, köszönjük szépen. Megy is Bajára egy bordó színű Olivia melegítőszet és egy új táska, a Jimmy, ami hasonlít a divattervezőnek a táskájára, fekete színben, megy is csomagra, köszönjük a rendelést. Még egy Magyaró Barna Olivia megy semmilyen házára, nagyon köszönjük a rendelést. Egy Magyaró Barna Olivia megy Dorogra, köszönjük szépen. Fekete Olivia megy a 18. kerületbe, köszönjük a rendelést. Egy is kakucsra egy Barbie és 2 részes melegítő, köszönjük szépen. Te Barbie melegítőszet megy Békés Sámsorra, köszönjük a rendelést. Barbie fekete melegítő, egy Szempilla spirállal megy 13. kerületbe, köszönjük. Az utolsó beige Barbie melegítő megy akasztóra, köszönjük szépen a rendelést. Kezdek kifutni az időből, Barna Olivia melegítőt ismét csomagolom, aztán lassan mennem kell a GLS depóba, úgyhogy ezeket már nem fogom mutatni, látod, az első csomagot mutattam, de rengeteg van még. Úgyhogy végzem, megyek a GLS depóba, és utána kezdek majd itt rendet rakni, meg feltölteni az új termékeket. Úgyhogy most egy ilyen nap van, köszönjük, a sok rendelést csinálom is, és mindenki holnap megkapja a csomagokat. Nálunk is ki, és mindenki frissebb depóba, mert volt már nálunk ma a GLS, úgyhogy nem fogjuk tudni fölvenni, de 10 percére elmegyek, és itt is van, úgyhogy adom föl a csomagokat, holnap meg is kapjátok, köszönjük. Na, meg is érkeztem a GLS depóba, adom is le a csomagokat, holnap megkapja mindenki. Na, úton vagyok, haza mindjárt ott vagyok Toalmáson. Kíváncsi leszek, vettem egy girosztálat, nagyon éhes vagyok, nem tudom milyen lesz. Mert itt sűsapban még nem vettünk soha giroszt, úgyhogy lehet, hogy jó lesz, lehet, hogy rossz, nem tudom. Andi látom, hogy kicsit pakogászik, takarítgat, híreség nyomja a live-ot, viszont ugye föl kell dolgozni a termékeket, úgyhogy majd hazaérek, eszek, és elkezdem feltölteni az új termékeket, de fotózom a cipőket, farmereket, lemérem a méreteit, beárazom őket, fölrakom az anyagösszetételét, stb. Ez nekem nagyon-nagyon sok idő lesz, 2-3 óra biztos elmegy vele, és ugye ezt akkor is meg kell csinálnom, hogyha annyival még nincs ki is a fotó, úgyhogy majd megbeszéljük, hogy a fotózást mikor kezdjük el, ő akar edzeni, vagy nem, mi lesz a menet, mert hogyha megvan a feltöltése a termékeknek, akkor majd csak akkor élesítem, amikor már lefotóztuk, és így egy kicsit előre is tudok dolgozni. Úgyhogy majd most ezt szépen kitaláljuk, de a cél az, hogy ma minden fölkerüljön a termékekből, mert megmondom őszintén, holnap szülinapom lesz, 39 éves leszek augusztus 11-én, bár nem tartom, annyira nem pörgőkérezekre rá, de már a héten szabadságon vagyunk a fodrászatban, nyilván a billéti csomagokat meg fogjuk csinálni, hogy kimenjen nektek, de szeretnék holnap egy picit pihenni, feltöltődni, akár randizni egyet Andival a szülinapomon, úgyhogy reggel gyors csomagolni akarok, utána pedig elmenni, és ezért próbálnám ma megcsinálni az összes olyan munkafeladatot, ami még hátra van, és még elmaradt munka, úgyhogy hajrá, 3:30 még nem lehetetlen. Na, haza is értem. Ez, nem tudom, ez van-e még ebből. Megy még a gardobrendszerezés. Mi volt a neve? Ibolya volt a neve, nem tudom, van-e még. Ibolya? Emlékszem, le lett csomagolva. Ibolya néven volt fönt, a kedvenc blúzom, nem tudom, van-e még fönt a webshopban, nézzétek meg. Na, mindjárt megkóstolom ezt a giroszt, 2 rendeltem, az egyiken hagyokurt Andi, nincs, az Andi laktózmentes. Megkóstolom, meglátjuk milyen. Na, megettem a giroszom. Egy 5 perc siesta, kicsit addig megnézem ide a teló egy-két dolgot. Andi még pakolja a gardróbját, aztán azt mondom egyet. Nem. Kezdem feltölteni a termékeket a webshopra. Ugye most is nagyon sokan már kiírták, hogy mikor lesznek fenn az új kollekciók. Most kezdem szépen majd őket feltölteni, és ezzel fog elmenni még a mai napom. Aztán este pihi, holnap meg egész nap pihenünk, max. Egy kicsi bilét csomagolok. Na, megkóstolta Andi is a giroszt. Mit szólsz, milyen? Hát sós, nagyon. Sós. Tömény sót tennék. Komolyan. Aha. Akkor nem finom? Tegyük rá neked egy kis A laktózmentes? rizs, mitől rizs? Nem is rizs. Jó. Ebből látszik, hogy mindig nekünk kell főzni, de hát nem főztem. Lassan. Tipikus. Szépen nyomtatom ki a vonalkódokat, amiket fogok majd felragasztani mindjárt a termékekre, a raktárhoz. Na, így fogunk szépen fölvonalkódozni
Az első a Jimmy barna. Ugye ez azért kell, mert így fogom tudni szépen, majd föl van töltve a rendszerünkbe, és a raktárba is sokkal könnyebben átlátjuk, fehér. Mindegyiket így szépen vonakodozzuk föl, és megy majd a raktárba a helyére. Vannak a maradék olívia, melegítők, fekete, innen indul a fekete vonalkód. Megy mindegyikre föl a vonalkód, és megy majd a melegítős raktárrészre. Vannak ezek is címkézve, illetve mindegyikben van kint egy-egy darab a butikban, és ilyenkor ezeket föl szoktam címkézni, és föllövöm pisztollyal. Megy a helyére a raktárba. Ennyire egyszerű. Megy föl. Most jön az új papucs, veszek majd ki egyet fotózást, és vonalkodozom fel. Csinálsz kicsim, takarítasz? Keményen, látom. Azokat megcsináltam, hogy teljesen elsöpörtem a faleveleket. Nagyon szép minden. Haladok szépen így. Szuper. Fel vannak töltve a Daria papucsok, és ugye nincs más dolgom. 36-os, és vonalkodozom az összeset fel, és megy is a raktárba a helyére. Csináltam itt egy kis helyet, és be fog tudni kerülni, így itt van az összes többi cipő. Kicsit átvariáltam. Nyomtassuk ki a következő vonalkódot, amit most generáltam le. Mindjárt be fogjuk állítani, így van, nyomtatás. Új áruk töltésnél ez mindig megvan. Ragasztom is fel. Na kész, és az utolsó kód megy a polcra helyére. Kitty, beépített szilacsos budik. Föl vannak kódozva, megy a helyükre a raktárba, megy a felsőkhöz. Tudok szépen, a legtöbb buddy fel van vonalkódozva, le van csomagolva, ami olyan volt, hogy esetleg nem csomagolt áru. Nagyon-nagyon sok mindennel haladtam, még a farmer szekció van. Most jönnek a farmer nadrágok, de minden más fent van már a Bilady Shopon, felfotózva, lemérve, feltöltve, lecsomagolva, felvonalkodozva, úgyhogy kezdem még a farmereket, de fölnézek Andihoz, hogy mit csinál. Valaki engem hív? Ki szólított engem? Ki szólított engem? Édes babája, éhes vagy? Szégyeld magad. Igen. Igen, éhes vagyok. Látod ki, nem ilyen szépet a rendszerház? Egy kis falatozás, virsli, este 8-kor, live még tart, aztán megyek vissza, fejezem be a farmat. Nandi elkezdett locsolni, legalább egy órás móka lesz a részére. Közben live-ozik, én pedig megyek, folytatom a farmerek feltöltését. Este 10, Andi még nyomja a live-ot, én pedig a vonalkódozását csinálom, illetve a termékek feltöltését, folyamatosan vonalkódozom és teszem a helyére a polcon a termékeket, meg ugye fotózom föl, töltöm föl, árazom be, úgyhogy haladok, ma mindent ki akarok pörgetni, bármeddig tart. Szépen mennek az új dolgok a helyükre, ugye itt vannak például az új cipők, itt is új cipő. Beraktam, most rakom őket az új farmerek, ugye ez 3 új farmer kollekció érkezett, minden megy fölvonalkódozva, hogy látjátok, hogy jól meg tudjuk különböztetni és tudjam csomagolni név alapján. Úgyhogy folyamatosan csinálom a raktárat és haladok. 23:32, hát megadom őszintén mindjárt születésnapom van, 10-e van, és 11-én van a születésnapom, úgyhogy 30 perc múlva átmegyek a szülnapomba. Mindjárt kész vagyok, nagyon durván haladok. Utolsó egy csomagos termékem van, utána még van 2 farmer, nem fekete farmer, nem. Fekete nadrág, nem farmer. De minden más már kész, úgyhogy mutatom is, hogy mit csináltam. Rengeteg új termék érkezett, minden föl van vonalkódozva, föl van készletezve, új farmerek, új cipők, itt is új cipők.
Aztán itt is érkeztek új farmerek, rengeteg új farmer érkezett, ő is új farmer, ő is új farmer, ő is új farmer, ő is új farmer, új táskák érkeztek, azok itt vannak vonalkódozva, új táskák, itt vannak az újatlan felsők, újak, minden föl van vonalkódozva, érkezett újra Paula, föl van vonalkódozva, aztán itt is még érkeztek, új melegítőszettek föl vannak kódozva, új bodyk érkeztek föl vannak kódozva, úgyhogy rengeteg dolog elkészült, még egy farmer kabátot csinálok és kész vagyok.